Üdvözlöm a kedves nézőket! Ebben a videóban Péter Szabó kérését teljesítem, ezt a videót neki ajánlom. Ő kérte, hogy a zöldségekkel kapcsolatban ejtsek egy pár szót, hogy hogyan csinálom, mit csinálok velük. Hát induljunk el innen akkor a zöldséges kertből, itt kezdődik. Itt rögtön a szélén, mivel uborka az olyan, hogy vagy ki kell, vagy nem. Én úgy szoktam csinálni, hogy vetem helybe is, meg vetem palánta nevelőbe. És ami megmaradt, azt innen most ide raktam szépen, mert itt most a szőlők úgyis csak ilyen kis, hát, csenevészek, főleg ezt le is törött, valami oknál fogva. Tehát ide most a uborkákat fel lehet futtatni. Én az uborkát ezt mindig úgy csinálom, hogy futtatom, mert ha elfekszik, akkor augusztusomából semmi nincsen, így meg a fagyokig leeszedni róla. Ez nekem eddig mindig bejött. Aztán itt vannak a paradicsomok. Itt van két sor paradicsom, eltekintve a szőlősor közt, ugye van még három sor közben. Ezek mind-mind saját palánták. Hát azért kicsikét később indul a termés, de tökéletes lesz. Én mindig mostanában, nem tudom, már utóbbi 6-7 évben csak korall paradicsomot vetek, és nevelek fő palántának, mert az nagyon jó befőzésre is, és nagyon finom enni is. Akkor itt vannak azok a paprika palánták, amik a kicsikét nagyobbak és vékonyabbak, kisebb levelűek, azok erős paprikák, erős pistának az alapanyagai lesznek. Ezek pedig itten vegyesen kaliforniai és kápia. Kápia azért, hogyha nagyon csípős lenne a erős pista, akkor ahhoz kápiából keverünk hozzá. Ezek mind saját palánták. Most látszólag ezek itt tényleg nagyon picikék, de nézzük meg, hogy itt ágazik el, és akkor itt alatta, tehát ennyi a mulcs, és akkor még én körülbelül legalább még ennyire ütöttem mélyre, tehát ez valójában ekkora paprika. Nem kell szégyenkeznie, mert nagyon szép és jó, vastag, erős szárú. A kápia már elkezdte hozni a termést. Mondjuk a kaliforniai is talán, jól látom, hát még ezért semmi, de azért erőködik. Na, itt van ez, ami paprikáról le kell szedni, ezek az oldalhajtások. Ezeket én sose hagyom rajta, mert az csak elveszi az erőt a paprikától is, ha túl sok az oldalhajtás, nem csak a paradicsomnál van ez így, sőt a paprikánál ez szoktam messzés csinálni. Ezt a kisfakomnak a videójából lestem el, hogy a paprikának, amikor jön fölfelé és elágazik, akkor vannak determinált és nem determinált hajtásai. A determinált hajtásokat le lehet vágni, és akkor annak fogva ritkább lett a paprika, ezt tennap csináltam meg. És utána ez mindig, ahogy nő a paprika, ezt meg kell csinálni, és akkor nagyobb lesz a termés, jobb minőségű. Úgyhogy eddig bejött. Hát ez a krumpi, ugye, ez azt hiszem a tavalyról maradt krumpinak az aprajából lett vetve. Egész tűzető, mondjuk, hát a krumpi bogarak még mindig vannak rajta, de ezek még nem beszélyesek. Még van némolaj, tehát nem lehet nagy gond. Egy kipusztult ugyan, de a többi az már tűrhető. Úgyhogy lesz belőle valami. És akkor itt vannak ugye ez a... Hát ezt örököltem, amikor ide költöztünk, ezt a fólia sátor vázat. Tekintve, hogy ez elég ilyen keszekusza, tehát én nem is gondolkodtam benne, hogy ezt befóliázom, hanem én ezt arra használom, ezeket a vázakat, hogy ide futatom fel a uborkát minden évben. Kellőképpen megtágyázva alatta, mert ugyanoda kerül az uborka mindig, és eddig még nem volt vele gond, hogy leromlott volna a termés. Na aztán, hogyha hát nézzük meg innen, akkor ezt a felé. Itt vannak a kis zellerecskék, most meg is szépen leveleznek. Akkor itt van egy sor
meg egy másik sor, az mondjuk annyira nem látszik a sok kaportól, ezek a padlizsánok, szintén saját palántából, itt pedig van két sor tátos paprika, szintén saját palántából. Ezeket még nem. Oldalhajtásokat levettem, de mindig van rajta új. Tehát például ezen a paprikán ezt lehet leszedni, de ezt ólóval érdemes, nem pedig kézzel törögetni. De hát még ezen egy hetet lehet várni, mire egy kettőt is majdnem, mire mindegyik oldal ilyen kis hajtás megjön. Na, nézzük el a boltra, közben most veszem észre, hogy adott kóstolót, ezt már én leszedem, mert én utálom, ha nagyon az uborka. Amit el szoktam tenni, az kb. Ez a méret itt. Ezeket már inkább csak így salátanak. Salátának használjunk fel. Menjünk tovább akkor. Ja. Jó van, most már figyelni kell az uborkát is. Úgy látszik. Most sárgarépát és petrezselyet én nem szoktam télire betárolni, mert nem nagyon tudom hova. Pincébe túl meleg van, és ott csak felpuhul. Ezért ezeket friss evésre egy-egy sort vetettem mindegyikből. A sárgarépa most már azért tűrhető, abból már lassan lehet felhúzgálni nyugodtan. A petrezselyem az soha nem sikerül. Itt nem tudom, ezekben a kertekben a petrezselyem az mindig olyan, hogy ritka szépen kell ki, tehát látszik itt is, hogy vannak olyan helyek, ahol itt majdnem fél méteren nincsen semmi. Hát a hagyma meg ugye van két sor lilahagyma, meg egy sor lila sonkahagyma. Hát ezeket elkapta a hagymalégy. Most majd kiderül, hogy a nívolajnak a hatása erre milyen volt, amikor majd elkezdjük felszedni. Eléggé csúnyák, lehet, hogy ennek a nímolaj nem elég, nem tudom. Akkor itt van még 1, 2, 3, 4, 5 sor vöröshagyma. Ezeket is, meg a lilákat is, mind dughagymákot dugdostam el. Hát ezek azért viszonylag jók, ezeket nem nagyon kapta el a hagyma négy. Aztán tettem ide egy pár ilyen tépősalátát. Ezzel látszik, hogy most már kezd olyan lenni, hogy lassan lehet szedni róla. Ez mindenféle salátába olyan alapanyagnak tökéletes. Akkor itt a másik krumpliföld. Ugye ezt a krumpliföldet simán földbe vetettem, és vakhátasan művelem. Itt pedig ugye múlcsba raktam őket, és itt a vakhát az mulcsból készül. Nem tudom, mennyire látszik. Most honnan van nekem ilyen sok mulcsom? Hát nézzünk ide a szomszéd telkére. Néhányan hülyének néznek, hogy én ezt nyírom. Hát fűnyírtős fűnyíróval nyírom, és amit onnan lenyírok, azt itt az én kertembe elterítem. Például a tegnapi fűnyírásnak az eredménye, itt látható, hogy az egy sor paradicsomot, meg a paprikákat teljesen be tudtam takarni. Egy sor paradicsomot, és itt egy sor köz kimaradt. Úgyhogy nem sok van, de azért jön le anyag róla. Meg ide is szórtam egy picikét. Látom, hogy meg a madarat, meg állandóan kikotolják, hogy bosszantsanak. Természetesen beléjük. És akkor itt van a ami minifóliát akartam csinálni, és hát nem akart összejönni sehogy se. Hát ebbe tettem. Nehéz megszámolni, de én tudom, hogy ez három pár cukkini. Tettem ide paprikát is a sarkokba, de hát nem tudom, abból lesz-e valami. Viszont a cukkiniben úgy néz ki, hogy lesz valami, mert már egy van egy, csak ez nem tudom, ilyen tömzsi fajta. De hát az is jó. Ha szereti, hát ez már tulajdonképpen levehető, mert már nem is nő túl nagyra.
vannak zsengék is majd, tehát mindenféle felhasználás az asszonynak, tök főzeléknek, nekünk meg cukkini, fasírt, meg ilyesmi. Na, aha, itt van egy, nézzük csak ott szépen fölfelé. Hol ezt már lehetne szedni? Na, hát akkor itt még a, ja, hát a fokhagymára egy szót, hogy ez a nagy csalódásunk volt, hogy egy nagyon jó fokhagymát ajánlottak, nyári fokhagymát. Hát ez olyan ritkán kell, jött ki, hogy alig van és ilyen csenevész, tehát ez most vagy a múlcsot nem bírja, vagy nem tudom mi, de nem hiszem, mert volt egy őszi fokhagyma, vagy kettő, amikor elkezdtem múlcsozni, ami öklömnyire nőtt meg a múlcsban, tehát nagyon tökéletes. Viszont az őszi fokhagyma, amit az eperre közé tettünk, ez ígéretesnek tűnik. Szóval ez itt látszik, hogy ez úgy normális fokhagyma. Ezt a szomszédból kaptam vetőnök, és akkor ez olyan, hogy hát ha minden jó, mi akkor hogy ebből lehet fonni is. Viszonylag erős a szára, hogyha elszárad akkor is. Hát az eper az nekem soha nem sikerül, most meg ráadásul még gazos is. Nem nagyon foglalkoztam vele utóbbi időben. Még egy pár szem van rajta, de az a helyzet, hogy nem csak ide a csigák is nagyon szeretik, de hát nem sokat eszünk. Akkor ez lenne, hát is van még ugye, amik kimaradtak a tartalékok, mondjuk kis picike paradicsom, meg padlizsán, kis van két paradicsom, na ott egy, az csak úgy valahogyan kinőtt paradicsom, kis padlizsán, kis két-három paradicsom, amik a tartalékban voltak meghagyva, és hát ide lettek téve. Mert idén még a szőlőnek nem kell akkora hely, és a paradicsomot is szintén így lehet szépen felkötözni, majd madzagot leengedni, és akkor azt hozzákötni. Na, ott jön a főnök úr. Vadászott, remélem nem hozott semmit haza. Hát, akkor nézzük meg még ezt a három sor közt. Sőt, hát itt van még a padlizsánból az, ami szintén kimaradt. Azokat sem dobtam ki, nem elültettem, mert miért ne. Meg itt is még két paprika, és akkor itt vannak a paradicsomok, elég tisztességesek. Mondjuk két hete, nem, egy hete mentem végig rajta kb, de most már látom, hogy megint kell, mert már vannak oldalhajtások, tehát ezt ma délután meg fogom csinálni, mert most délelőtt a szőlő megyek végig. És a cukkini, ami tartalékba vetettem, hát azt is kiültettem. Kis nagy sor paradicsom, mint egy saját palántából. Hát látszik, hogy azért virágzik is, de már itt vannak kisebb bogyók. Hát oldalhajtások is vannak. Kipróbálom azt egyébként, hogy egy alsó oldalhajtást meghagyok felnőni. Hát ha bejön az a módszer, hogy mire ez leterem, tehát már fölnőtt, teljesen is már nem akar nagyon teremni, akkor az a másik, ami friss, akkor azt meghagyni, és ezt pedig kivágni tőből. Na meglátjuk, hogy annak mi lesz az eredménye. Itt igen, itt is már, szóval tényleg látszik, hogy akkor átnőtt az utolsó kötözés óta, hogy már tényleg kötözni is kell, meg hát ugye az oldalhajtásokat le kell szedni majd róla. Ahhoz képest, hogy saját palánta, a paradicsom az mindig nagyon szépen, gyorsan tud nőni. Például azt hiszem, hogy ez a három sor köz, az olyan paradicsom palánta volt, amit egy részét nem egyesével tettem, ilyen kis ilyen tálcás palánta nevelőbe, hanem vannak ezek a darált húsnak, ezek a műanyag kis tálcácskái,
Abba raktam bele, vittem én 18-20 darabot is. Ilyen kis, tudom, maximum 15 centis kis picike palánták voltak, és akkor most ekkorák. Itt van ez a krumpli, ami hát ez most gyönyörű. Nem véletlen persze, mert hát ugye tavaly etettük a szőlőt, tehát ment rágya a földbe, meg a vetés előtt ezt is megtágyáztam. Hát ugye most az a kérdés, hogy a gyönyörű növényzet alatt a földben majd mi lesz. Azt majd egy következő videóban, amikor majd szedjük krumplit, akkor megnézzük. És ez is nagyon szépen néz ki. Tehát az ez krumplinak nem rossz. Nem azt mondom, hogy sűrűn nőtt, de hát itt végig is soron azért ez nem napon van, hanem azért fél árnyékban. Na hát akkor ez lett volna ez a videó az zöldségekről. Következő videón pedig akkor majd meglátjuk, hogy mi lesz. Addig is a viszontlátásra.